Fogadjunk, hogy az itt megszerzett AI tudással már néhány nap alatt több pénzt spórolsz meg, mint amennyibe ez a workshop kerül. Igen, jól hallottad. Ma már nem az a kérdés, hogy használsz-e mesterséges intelligenciát a cégedben, hanem az, hogy mennyi pénzt, időt és energiát hagysz bent addig, amíg nem használod jól. A legtöbb cégvezető még mindig csak kérdezgeti az AI-t, a gyorsabbak viszont már dolgoztatják. E-mail válaszokra, ajánlatírásra, adminisztrációra, kutatásra, összefoglalókra, belső tudás rendezésére, és igen, az Excelre is. Megmutatom, hogyan dolgozik az AI az Exceljeiden úgy, hogy attól én is dobtam egy hátast. Brutális kimutatásokat készít, összerakja az adatokat, összefüggéseket talál, és olyan tempót ad, amit kézzel nagyon nehéz utolérni. Az AI Start workshopon megmutatom neked, hogyan használd a ChatGPT-t, a Claude-ot és a Gemini-t konkrét üzleti helyzetekben, kódolás nélkül, érthetően, gyakorlatiasan. Nem elmélet lesz, nem tech szakmai előadás, hanem hétköznapi nyelven érthető előadás arról, miként spórolj időt, pénzt és energiát már másnap reggeltől. Az előadás végére lesz legalább 2-3 saját AI folyamat ötleted, amit azonnal be tudsz építeni a céged működésébe. Aki ezt most megtanulja, az nem egyszerűen gyorsabb lesz, hanem előnybe kerül. Április 15. Lurdiház, AI Start Workshop. Ha szeretnél megint egy óriásit lökni a céged hatékonyságán, akkor gyere el, jelentkezz most!